Vajon mi lehet az ampullában? A Cell Booster egy nem sebészeti, injekciós bőrminőségjavító skin booster kezelés, amelynek célja a bőr hidratáltságának, rugalmasságának és feszességének fokozatos javítása. A kezelés során egy nagyon finom tűvel vagy kanüllel több apró ponton juttatunk be a bőrbe egy hialuronsav alapú, vitaminokat, aminósavakat és antioxidánsokat is tartalmazó hatóanyag kombinációt. Ezek az összetevők egyrészt azonnali hidratáló hatást adnak, másrészt stimulálják a bőr saját regenerációs folyamatait, támogatják a kollagén és elasztin termelést, így a bőr szerkezete egységesebbé és rugalmasabbá válhat. A beavatkozás általában 20-40 percet vesz igénybe. Előtte érzéstelenítő krémet használunk, hogy a tűszúrások semmilyen kellemetlenséget ne okozzanak. A gyógyulás gyors, az eredmény hamar meglátszik. A Cell Booster elsősorban a dehidratált, fáradtabb bőr, finom ráncok, tágabb pórusok és egyenetlen textúra javítására használható. Gyakran, ha te is szeretnél Cell Booster kezelést, akkor várunk szeretettel a Reneszánsz Klinikán, Etele út 57. Linkek, telefonszámok a bióban.